Sziasztok! Lelkitársakat megnézzük, hogy mit lehet tudni, hogy vannak ők, mi van a kapcsolatukkal, fejlődtek-e, változott-e a helyzet körülöttük vagy közöttük. Úgyhogy most erre kérdezzünk rá, úgyhogy kezdjük is azzal, hogy mit lehet tudni lelkitársakról, mi az ő kapcsolatuknak a jelenlegi helyzete, hogyan vannak ők, mit lehet róla tudni. Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Nos, úgy tűnik, hogy vannak problémák ebben a kapcsolatban, és mégis olyan, mintha egyfajta megújulás felé tartanának. Igaz, hogy azt hiszem, hogy ebben a körülmények, vagy mondhatnánk úgy is, hogy a sors, az égiek azért segítenek, és el is veszik a lehetőségeket, hogyha nem élnek vele. De ez már csak így van, hogyha az élet időről időre kínál mindannyiunknak különböző lehetőségeket is. Nagyon sokan nem veszik észre, vagy ha észreveszik, akkor sem élnek vele, mert nincsenek bennük a bátorság, vagy túl extrémnek gondoljuk, és ezért nem élünk vele, és akkor tulajdonképpen egyfajta veszteséget élünk meg, mert ott van a lehetőség, és hagyjuk elmenni. Tehát itt most azt hiszem, hogy olyan lelkitársakról beszélünk, akik talán pontosan emiatt van közöttük vita, hogy nem élnek a lehetőségekkel, amiket kapnak. De az is lehet, hogy például csak az egyik fél az, aki igyekszik a lehetőségeket háttérbe szorítani, és csak biztosra akar menni. De akkor megkérdezzük, hogy a bosszúság itt mit jelent, mit mutat a bosszúság, mit akarhat, miért van itt ez a vitás helyzet. Némely esetben olyan, mintha a női félnek kellene egyfajta vállási döntést meghoznia, és akkor itt most elfelejtettem az elején tisztázni, hogy a női fél az lehet férfi-nő, és a férfi is jelenthet férfi-nőt a helyzetektől függően, de én itt így fogom nevezni az egyszerűség kedvéért, ti pedig döntsétek el, hogy ki vagytok. Tehát, hogy itt most azt mondom, hogy a női személyjelölővel jelölt, az a női fél, neki azért vannak ezek a küzdelmei, vagy lehet, hogy az ő küzdelmei vetül ki a kapcsolatra, mert hogy neki kellene mondjuk itt egy vállással kapcsolatos szituációt vagy döntést meghoznia, szituációt megoldania és döntést meghoznia, és nem biztos, hogy ő ezt így képes rá, vagy készen áll rá, hogy ezt a döntést meghozza. És akkor mindjárt meg is kérdezem, akkor itt a váratlan örömöt, hogy akkor ez hogy jön ide, és ne kérdezzétek, hogy miért pont az csak, mert hogy az jön nekem közbe, hogy most azzal kell foglalkozni. Azért, mert nem biztos abban, és akkor itt visszatérek ahhoz, hogy nem biztos abban, hogy ami utána következik, az elég jó lesz a számára. Tehát, hogy megegyezik, a reményei teljesül-e. És ez a biztonsági játszma, amit az előbb is említettem, hogy nem él a lehetőséggel, mert nem látja a garanciát arra, hogy ő tutira jól fog járni, vagy tutira megkapja azt, amiben ő bízik, amit ő szeretne. És itt akkor elmondanék egy olyat, hogy azért bizony van az életnek ilyen vizsgáztatása, vagy tesztje, ki minek éli meg, hogy időnként olyan lehetőséget kapunk, ami első ránézésre nem tűnik úgy, hogy
garancia van arra, hogy jó legyen. Viszont a legtöbb esetben pontosan ezek azok, hogyha megmered lépni, anélkül, hogy tudnád biztosra a végeredményt, akkor ott nagy ajándék vár, még attól is nagyobb, mint amit például te itt magadnak kívánsz. Ezt fiatalon, ilyen 30-40 évesen az ember még ezt nehezen tudja elképzelni, amikor már kicsit több pofont, meg ilyen lehetőség, elmulasztott lehetőséget megtapasztal az ember az életébe, akkor kezdi ezt megérteni, illetve akkor kezdi még megérteni, hogyha a tudatszintje elkezd emelkedni, mert abba az irányba terel bennünket az élet, hogy változtassunk az energia és a lelki tudatszintünkön, lelki és tudatszintünkön, és amikor ez már elkezd emelkedni, akkor kezdünk rálátni bizonyos korábbi élethelyzeteinkre, hogy ott nem vettem észre, hogy ott is ezt is tehettem volna. Ja, hát ott azt is megtehettem volna, és de jó lett volna, hogyha én ott megmerem tenni. Szóval amikor már sok ilyen van, akkor már kezdjük elhinni azt, hogy bizony az élet így működik, hogy újra és újra felajánl lehetőségeket, de mi a túlzott biztonságra való törekvésünk miatt nem élünk vele. Mindaddig, ameddig például olyan helyzetben nem szorít az élet, amikor nincs más választásunk, mondjuk mi, de ott is van választásunk, de ott már nagyon érezzük azt, hogy abba az irányba kell menni, amit a sors megkíván tőlünk. Persze még ott is mondhatnánk azt, hogy nem, de annak már tényleg végzetes következmények a másik út, és ott már érezzük. Szóval itt most egy olyan kapcsolatot látok, ahol a nőt jelölő személy az, aki ilyen szituációban van, hogy nem meri bevállalni, nem mer ugrani, mint a bolond ugrik bele a semmibe, és itt is neki is, hogy úgy tűnik számára, hogy egy olyan szituációban van, hogy egy olyan helyzetbe kellene ugrani, ahova ő most nem mer még ugrani. Ezt jelenti itt a gyermeklapja, hogy egy teljesen új életszakaszt kellene indítani, ami mindkettejükre hatással lenne, úgy tűnik, de ő nem meri. És talán emiatt vannak a viták, a veszekedések is így a kapcsolaton belül, de akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról, és mi az, amit ők gondolnak általában véve a közös dolgaikról. Úgyhogy arra vagyunk kíváncsiak, hogy mit gondolnak egymásról, és 2-2 lapot kérek, majd mind a két fél részéről, hogy mit gondolnak egymásról. Tehát 2 lapot kérek, és mit gondol a férfi a nőről 2 lappal, mit gondol a férfi a nőről, és mit gondol a nő a férfiről. Hát a férfi a nőről azt gondolja, hogy az a nő ez egy kincs. És az jön most itt közben, hogy meg kell szerezni bármi áron ezt a kincset. Tehát olyan, mintha itt a lovas kocsival, az utazás lapjával ő benne ez a kincs utáni hajsza indulna meg benne. Tehát ezt a nagyon erős vágtató energiát érzékelem, olyan, mint hogyha így a szívdobogásom is így begyorsult volna. Nagyon érdekes érzést tapasztalok így most ezzel kapcsolatosan. De megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt ez az utazás a férfi gondolataiban.
olyan, mintha ő azt gondolná, hogyha ő ebbe beleáll, akkor háta mögött hagyhatná azt a sok veszteséget, már úgy értve, hogy a sok veszteséges élethelyzetet, szituációt, amit megélt az életében, mert hogy a sors küldte neki ezt a lehetőséget, ezt az ő vágyainak, a reményeinek a beteljesülésére, és még a pénzre is kérek most. És ezt érzékelem, hogy ilyen szinte alig kapok levegőt, mert olyan jó érzés ez a... Igen, tehát egy ilyen mély, lelki, ez a lelke mélyén érzi azt, hogy ez egy ilyen nagy ajándék, egy nagy jutalom az élettől, és hogy ő neki ez őt kihozza. Tehát ilyen, gyerünk, menjünk és csináljuk és siessünk. Ugyanakkor pedig a nő a férfiről azt gondolja, hogy a férfi nagyon vágyik az érzelmekre, a szerelemre, és nem csak az érzelmekre, hanem a testiségre is nagyon vágyik, ha a férfira gondol, és akkor még rákérdezünk, hogy akkor mit jelent itt a vágy. Hát nem nagyon vannak együtt, úgy gondolom, mert hogy úgy a női fél úgy gondolja, hogy a férfi nagyon sokat gondol rá, és arra is, hogy tulajdonképpen a közöttük lévő távolság az nem is biztos, hogy megvan. Lehet, hogy csak ilyen látszattávolság van közöttük, ami viszonylag könnyen legyőzhető lenne, és megkérdezzük még, hogy mit jelent itt a szerelem, arról mit tudhatunk meg a szerelemről. Hát az érzések nincsenek kikommunikálva, legalábbis nem elégséges szinten, legalábbis a nő úgy gondolja, hogy a férfi azt nem eléggé mélyen és nem eléggé értelmezhetően adja a tudtára, vagy mondja el, ami benne van. Viszont nagyon érzékelem itt a férfinak az energiáját, az egy nagyon tempós, nagyon, hát nem is azt mondanám, hogy sietős, hanem ilyen nagyon mozgalmas, de kellemes mozgalmas érzés. Tehát, hogy nem ez a rossz, hanem olyan, mint amikor meglátja valaki a kincset, és akkor kezét, lábát töri, hogy oda minél előbb odaérjen, és a kezébe fogja. Tehát ez a boldogsággal telített öröm és a sietség keveréke az, amit érzékelek itt. És akkor megkérdezzük most, hogy mit éreznek ők egymás iránt, mit éreznek, és megint kettőt kérek, tehát a férfi 2 lappal, mit érez a nő iránt, arra kérnék, mit érez, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi nek az érzései, az tulajdonképpen 180 fokos fordulatot vesznek, mert olyan mértékű, és mondtam az előbb, hogy olyan nagyon erőteljes ragaszkodást, meg akarom kapni, tehát ilyen mértékű vágyat éreztem az előbb is már, és most is ezt látom ebből, hogy a betegség és a halál, hogy valami nagy változás történt az ő hozzáállásában, az érzéseiben is, ami olyan, mint hogyha hogy mindenképpen meg kell szereznem, tehát hogy belehalok, ha nem az enyém. És akkor a betegségre kérnék szépen. És a halálra is kérek.
Hát két eset lehetséges, hogy itt vagy a férfinak van egy másik kapcsolata, és azzal összefüggésben van neki negatív tapasztalata, negatív megélése, vagy pedig arról van szó, hogy nagyon szeretné ezt a kapcsolatot ezzel a nővel, tehát a lelki társával elmélyíteni, és a találkozásokat úgy megélni, hogy ne legyenek már olyan bizonytalanok, mint amilyen eddig volt, hanem valahogyan abba valami rendszert vinni ezekbe a találkozásokba, tehát ugye annak a változásával. És akkor a női fél részéről azt látjuk, hogy megint megjelent nála a vágy, tehát nem csak a férfi részéről van itt vágyakozás a másik, tehát a női rész, a nő felé, hanem a nő is nagyon vágyik a férfira, sőt, olyan szinten vágyik rá, hogy ez már a nőben komoly belső problémát okoz, hogy a vágyaival megküzdjön. Tehát, hát ő magát próbálja féken tartani, hogy ne akarja már ennyire ezt a férfit, és ezt jelenti számomra most itt a bosszúság, de akkor kérnék szépen a vágyra még plusz információt, hogy mit tudhatunk meg róla itt az érzéseknél. És a bosszúságra is kérek. Hát újra és újra feljön benne ez a nagyon erős vágyakozás a másik után, ami ugye mondtam, hogy ez komoly lelki tusát okoz neki, ugyanakkor pedig nagyon sok gondolkodást is, hogy mire elég neki ez a kapcsolat, elegendő-e ez a kapcsolat, beteljesíti a reményeit, és akkor visszatérünk oda a legelejére, ahol azt mondtam, hogy ő biztosra akar menni, és itten dilemmázik, hogy most akkor elége neki, vagy inkább a reményei helyezze előtérbe, tehát itt megint ez a dilemma jön elő a női félben, és érdekes mód csak a női félben jön ez ki. A férfinál sokkal határozottabb a megnyilvánulás, még akkor is, hogyha itt mondjuk esetleg egy másik kapcsolatot jelölnek itt a házasság lapjával, de benne sokkal eltökéltebb ez iránt, a kapcsolat iránt az érzések, mint a nő részéről, aki túlságosan biztonsági játékosnak tűnik számomra. No, de megnézzük, hogy a következő 1-2 hétben hogyan alakul ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg arról, hogy ez a kapcsolat hogyan változik. A következő 1-2 hétben lássuk. Erre kérünk szépen, hogy hogyan változik ez a kapcsolat. Hát úgy tűnik, a férfi mély depresszióba esik, illetve olyan, mintha olyan akadályok állnának közéjük, ami tulajdonképpen őket megbetegíti, és ennek egy része egy ilyen félelemből is táplálkozik, mert a félelem az ott valahol a háttérben mind a kettőnél ott van, és az is lehetséges, hogy a férfi esetében, bár ugye az előbb dicsértem meg, hogy milyen nagyon eltökéltek az ő érzései és a gondolatai is, itt viszont már megjelenik bizonyos függőség, túlzások, de lehet, hogy csak a félelmeit túlozza el, és akkor mindjárt rá is kérdezünk, hogy mik ezek a félelmek, mi az, amit ő
ilyen nagyon eltúloz. Milyen félelmek vannak benne. Félelmekre. És a hamisságra is kérek. Hát a múltbeli ígéretek keveredik azzal, hogy most itt ő benne is megjelenik a félelemmel kapcsolatosan a biztonság iránti igény, a lelki és anyagi biztonságra való törekvés, és ez valamilyen szinten ő benne is előtérbe kerül, vagy hát előrébb jön, de ebből nem azt érzem, hogy ez lesz a domináns, csak a félelmek elkezdenek benne erősödni, és a múltbeli hibáknak az átértékelése, felülírása azok, amelyeket jó lenne megtenni, gondolja ő, mármint a férfi, és ezen ő nagyon sokat agyalhat a következő időszakban, hogy azt hogyan oldja fel magában, milyen következtetéseket tud a múlt tapasztalásaiból levonni, és azt hogyan lenne célszerű kommunikálni, illetve még néhány esetben azt is, hogy ha ő tett valamilyen ígéretet, akkor azt hogyan tudja ő betartani. És itt ez most nagyon fontos, hogy ezt valakinek így elmondjam, hogy gondolkodik azon, hogy az ígéretét hogyan tudja ő betartani, ha tett valaha. És akkor a betegségre is kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent, mit tudhatunk meg róla kettejük között. Hát, olyan, minthogyha, ugye az előbb láttuk már, hogy mindkettejükben elképesztően erős a vágy. Itt a kémiának nagyon nagy szerepe van, és elképzelhető az is, hogy az ikerlángoknál szokott ez leginkább előfordulni, tehát itt nincs kizárva, hogy ők is azok, de ott szokott előfordulni leginkább, hogy a természet vagy az égiek azzal operálnak, hogy a testi vágyakozást, a kémiát közöttük elviselhetetlenségig fokozzák, és itt most ezt érzem a betegség halálból, hogy a vággyal együtt, és ráadásul itt van az égiek közbeavatkozására utaló lap is, azt olyan mértékig fokozzák bennük, hogy közeledjenek egymáshoz, vagy legalábbis vegyék komolyabban ezt a kettejük között lévő elképesztő energiákat, amit ők megélnek. És hát ennek a következő 1-2 hétben ennek az energiának nagyon nagy szerepe lesz ebben a kapcsolatban, úgy érzem. Nem azt mutatják, hogy ők találkozgatni fognak, nem azt mutatják, hogy ők sok lesz egymás között a kommunikáció, ez sokkal inkább a gondolatok és érzelmeknek az energiáját mutatták most meg a kártyák. Nagyon remélem, hogy azért így is hasznos volt a számotokra, hogyha úgy gondoljátok, hogy a ti személyes élethelyzeteteket is nézzük meg, és azt boncolgassuk végig, akkor nyugodtan keressetek a leírásban található elérhetőségeken. Hogyha csak a párkapcsolat minőségére, vagy arra vagytok kíváncsiak, hogy ez mennyire működnek köztetek, vagy milyen akadályokra lehet számítani, akkor ott van egy ilyen összeillőségi vizsgálat, ami például a horoszkópok alapján nézi meg azt, hogy hogyan passzoltok egymáshoz, de hogyha csak ilyen önismereti nagy áttörést szeretnétek elérni, akkor az ügyben is tudtok keresni, és akkor arra is vannak különböző kurzusaim, amiben nem az a lényeg, hogy egyel több legyen, hanem az, hogy
hathatós lépéssel induljál el végre az úton, és én ebben igyekszek segítséget adni. De hogyha csak simán megnézed a videót, azért is nagyon hálás vagyok, és köszönöm szépen, és kívánok mindenkinek minden jót. Sziasztok!